Én Kugler Józsefné vagyok, és én a Füleges Üzletnek a vezetője. Én 33 éve dolgozom itt, és a polgármester úrnak a reakciójára szeretnék válaszolni, hogy rosszul néven tetszett venni a hölgynek a hozzászólását. Az az igazság, hogy bíztunk önökbe, mert az államtitkár úrral is tavaly, és nem tudom hirtelen a Szabó úrral is nagyon sokszor beszélgettünk fönt a kamarába, és igenis rengeteg fórumon voltunk, biztos államtitkár úr is emlékszik rá, és önök mindent meg igen. A Üveges Üzletben, és még tetszettek is mondani, hogy bízanak bennünk, jövünk, és segíteni fogunk. És én nagyon bíztam önökbe, és itt emberi életek mentek tönkre. Én anyagilag, egészségileg teljesen kikészültem. Én bementem január 31-én az önkormányzatba, mert december 22-én kaptam a értesítést, hogy maradhatok még fél évig. Kiárultam mindent, úgy volt, hogy csomagolunk, megyünk. Na most így egy üres üzlettel forgalmat csinálni, azt hiszem 78 óta itt vagyok, de még ilyen éven, 2 éven nem volt. 3 év alatt 3-szor mondtak föl nekem az előző önkormányzat, önökbe bíztunk, és megígérték, hogy segítenek, és nagyon bíztam önökbe. És bementem január 31-én a Cetőnéhez, és mondtam, hogy menjünk, mert nem tudok senkivel se beszélni, menjünk, nem menjünk sehova, mert június 30-án vagy 31-én annyi. Szóval mi bíztunk önökbe, és ezért mondta, gondolom a hölgy is, és én is, hogy idegileg, anyagilag, egészségileg teljesen kikészültünk. Köszönöm szépen!